Jó napot kívánunk, üdvözlünk benneteket ismét a Horváth Gazdaság csatornáján. Itt vagyunk kint a tavalyi kukoricatarlón. Nem tudom, hogy emlékeztek rá, itt ez 1-1,5 hónappal ezelőtt ennek a területnek az 1/3 víz alatt állt, és videó is készült róla, hogy eresztettük le a vizet a területről. És hát most szeretnénk majd elvetni napraforgóval, de úgy döntöttünk, hogy ez nem lesz no-till, mert meg kell tárcsázni, mert olyan kemény lett, ahol állt a víz rajta, meg még több helyen még vizes a terület, annak ellenére, hogy már ugye rég leszivárgott a víz, és ebben nem lehet belevetni, ott is van még egy pici kis volt víz. Ez több mondom, valószínűleg ki fog maradni, úgyhogy most itt vagyunk, hogy 1-2 napon belül el tudjuk vetni, kis traktorral, kis tárcsával megjárjuk, hogy egy picit cikkadjon, meg ott, ahol olyan nagyon kemény a föld, ott majd be tudjuk rakni a vetőmagot a vetőgéppel. És ez a projekt van. Több minden lehet, hogy a másik oldalt is 1-2 részt meg kell majd járni, majd mindjárt átmegyünk oda és megnézzük. És ugye a héten befejeztük a kukoricát, most akarnánk kezdeni napraforgót, eljöttünk ide ki megnézni, hogy mi van itt, mit kell ezzel csinálni, úgyhogy ezt kell csinálni, hogy ez a könnyű tárcsával sekélyen megvágatni a tetejét, meg ahol vizes is még, és ez lesz a mai hadművelet, meg készülünk az esti permetezésre, összepakolunk az autóra, meg a permetezőt átnézzük még, és akkor utána este meg permetezünk. Úgyhogy most egyelőre ennyi, majd jelentkezünk még. Hát ezt a kicsi tárcsát, a 69-30-as, a szűszilinder Foxy a lábtörlő, még ennél gyorsabban is tudnám vinni, csak ugye nem tud megőni benne. Döceg a föld. Mekkora bogármászkalok, na mindegy. Csapjunk a lecsóba, vágjunk bele. Menjünk a nagy sötétségbe, mi vagyunk a Night Patrol. Hát szóval kérdezhetnétek azt, hogy miért is éjszaka permetezünk, nem tudunk aludni. Már látom előre a kommenteket, ezért mondom előre, hogy azért fújunk éjszaka, mert ennek a permetezős technológiának, amit most ki fogunk próbálni, be fogunk vetni, nagyon fontos alkotóeleme a magas levegőpára tartalom, és mivel hogy napközben nem igazán van magas levegőpára tartalom, ezért éjszaka kell permetelni. Úgyhogy 80%-os páratartalom kell ehhez a permetezéshez, amit most véghöz fogunk vinni, és az általában olyan 10-11 órától éri el a levegő páratartalma ezt a tehát ezt a tartományt. Van, mikor még később, talán ma szerencsénk lesz, hogy nem tudunk olyan későn kezdeni, és időben is végzünk, de majd meglátjuk. Úgyhogy lényege ennek a permetezésnek ez a 80%-os levegőpáratartalom. És ezért megyünk a nagy éjszakába. Hát reméljük nem lesz semmi gond, mert éjszaka ugye sokkal szarabb mindent csinálni, meg nincs nyitva semmi, úgyhogy reméljük a szerencse is velünk lesz. Hát ma reggelre megmondom. Ahogy néz ki, beindultunk.
Megy a löty. Na itt vagyunk. 4 óra van. Még egy 20 hektárt még be tudunk szorítani napkeltéig. És akkor már ennyi volt, még holnap estére is marad egy pici. Ugye sok a darab, azért megy az idő, permetezés az olyan gyorsan megy, csak a darabból vonulgatás jobbra-balra, úgyhogy de hát ez ilyen, úgyhogy nem tudom mit tenni. Itt most kész vagyunk, csukodnak Matyék. Megyünk a utolsó 2 darabba, aztán akkor utána megyünk haza csicsikálni. És holnap folytatjuk, vagyis ma a holnap. Na, sziasztok! Második este. Reggel 5 órakor fejeztük be, mert már kezdett világosodni. Ilyen 4 óra fél 5 fele hagytuk abba. Nagyjából a kukoricavetés felét sikerült az este lepermetezni. Kicsit tököltünk, későn is kezdtük el, de nem baj, mert már így fölment egész jó páratartalom, és hát a bekeveréssel voltak problémák, de majd ezt is megoldjuk, ugye, mert még a keverőgép az még kísérleti fázisban van, de majd ezen is tökéletesítünk. Aztán még az éjjel bekevertünk mára is, úgyhogy a mai területre is elég lesz. Most indulunk, nincs még nagy idő, 9 óra körül van, most még egy kicsit itt elpücskörészünk bent, és akkor most nagyjából olyan területek vannak már vissza, amit ki tudok vinni, ilyen kis mennyiségeket már ki tudom vinni, és akkor még egyszer bejövök, és akkor készen is vagyunk a kukoricával. Napközben meg, mikor föleszméltünk, akkor átvittük a traktort a vetőgéppel a következő vetési helyszínre. Úgyhogy igyekszünk, mert csütörtökre nagyon sok eső, csütörtök péntekre nagyon sok esőt mond, de hát mindig az eső előre szaladunk, aztán hogy majd mi lesz belőle, ha mindegy, akkor is igyekezni kell, csinálni kell, úgyhogy majd közben még jelentkezek éjszaka, hogy mik történnek, meg hogy lesz. Haladunk. Hát 17 hektárt megcsináltunk. Most van 22:42. Jó az idő, áll a levegő. A napközben nagyon fújt a szél. Nem is lehetett volna semmiképpen se nappal permetezni, mert oltári szél volt, most egész jó. Most teljesen áll, nem mozog semmi se. Látszik lenne a földön, hogy a gazak nem mozognak, úgyhogy még itt egy 1,2 hektáros pici darab van vissza, és megyünk tovább. Na, ez is meg is van. Összecsukódunk.
Most ilyenkor két kezen foglalt válaszoljak, igaz? Meg hogyha csukom összekeretet, akkor nem végeztem, mi? Igen, végeztem, persze, csak az előbb két kezen foglalt volt. Rendben van, én vártam türelmesen. Néha kicsit durvábban teszi be a keretet, mint kéne, de hát ez van. Megyünk, akkor a kicsit lefújjuk, azt mehetünk vissza. Akkor beértünk, az első tankoláshoz kifogyott. Most még a maradékot betoljuk, és akkor elméletileg annak elégnek kell lenni arra 20x hektára, 22-24, nem tudom pontosan most már így fejből. Majd megmondom a végén. Tankolunk, és akkor haladunk tovább. Innen már többi az, mint közel van. 1-2 kilométeren belül, úgyhogy pörgetjük. Most van 23:52. Na akkor vége már a Miki Mókotára, beértünk, 2:30 van, készen vagyunk. Ha minden igaz, akkor hónap megvetünk. Úgyhogy most alszunk egyet. Na, holnapi viszontlátásra. Na, jó reggelt kívánok! De már dél van nekünk, meg reggel, ugye tegnap 2-ig nyomtuk a vetést, tegnap előtt meg 3-ig a permetezést, azelőtt meg reggel 5-ig a permetezést, úgyhogy most van jó reggelt. Tegnapi live-ban láthattátok, hogy jó nagyot cumiztunk, a vetőgéppel elmaradt 4 kerék, de hát ez ilyen. Tudod, Murphy törvénye, ami elromolhat, az el is romlik, igaz, fiam? Ja. Úgyhogy most tegnap kihasználtunk nagyjából majdnem mindent, most tankolunk gyorsan, és ezt ami ott maradt, 35 hektárt, azt betoljuk gyorsan, még este hazafele van még egy 2 hektár, ha talán sikerül, és akkor este megint még egy kis permetezés, mert már hónapra mondja az esőt. Hát talán estére megáll ez a bolond szél, mert tegnap is olyannyira bolondul fújt a szél, hogy vitt mindent. Mind a mit visz. Úgyhogy tankolunk, és utána haladunk. Csináljuk. A kirúgó nagy nőcs. Akkor már a területen nyomjuk neki. Ez tavaly 10 tonnás kukorica volt itt. Van egy kis takaró növény, látszik. 11. Vagy 11 nap. Meg tikkur, ami van rajta. Néhol van egy kis atat, ha jól látom. Most tankoltunk, úgyhogy megyünk 2000-re. Főnök állandó felügyelet alatt tart, mert hogy hogy hívják, egy szemet ne tegyek le, ahova kéne. Annyira a szél se, mint tegnap az az őrülő szél volt, mennyire fújdogál, de annyira nem vészes. Hát tegnap oltári volt az egész nap, az a viharos erejű szél volt.
egy lukkal arrébb vagyunk, ugye tegnap ott az erdősávnak a túloldalán volt. Ott minden látszik a földön. Igen, ott ahol a magas les van. Igen, abba vonalban. Remélem, hogy jól kezdtem ki, nem jön ki sarokra nagyon. Talán jó lesz. Talán. Kicsit elszúrtam neki a dolgokat, mert amikor szétszettem ezt a táblát két részre. Hát szét kell, mondd úgy, hogy szét kellett szedni. Hát mert ugye szét úgy kellett szedni, mert ugye az új előírás miatt nem akartunk, ha nem muszáj, akkor próbáljuk minél olcsóbban megoldani ennek az előírásnak a teljesítését, és itt szétszettük ezt a táblát kétfelé, és amikor ugye kialakítottam a táblákat neki a gépen és feltöltöttük, akkor nem csináltam neki nyomvonalat. Vagyis törlődtek az eredeti nyomvonalak, hogy ketté lett osztva a tábla, és kellett volna a gépen szerkeszteni egyet, hogy ugye pont jó legyen a megyéhez. Hát mindegy, most majd ki variáljuk, hogy jó legyen. Ja. Más nem kopálva. Ja. Az is egy megoldás. Ez a rengeteg kukoricamócs úgy eltűnt a területről, hogy hihetetlen. Nagyon szinte minimális Pedig aztán volt a 11 tonnás kukorica után volt mulcs rendesen. és teljesen Alig látszik. elette a természet. Egy kiszűrelésből. Ja. Kerekek is megvannak, hál' Istennek, úgyhogy... Ja. Jó, meggyomrultuk őket. Hát aztán most már az idei évet kibírják, azt jövőre majd meglátjuk, mi lesz, mit tudunk alkotni, mert maga a fölfogott a kocsik is, a rugózott kocsik is elég jó ki vannak már perselyek kopva, úgyhogy vagy teljes körű felújítás lesz, vagy fúróforsz lesz rá. De jobban szeretném a fúróforszot, mert azért az jobban megy. De hát majd meglátjuk, mit hoz a jövő, ugye? Igen. Mi lesz a lehetséges. De nézd meg, ott vizes föld jön ki. Igen. Vizes föld jön ki. Mennyire látszik. Majd a fordulásnál próbálom mutatni nektek, hogy Teteje az ilyen 2-3-4 centi, az száraz, az kemény, de amit így hasít, az már látszik, hogy... mennyire látszik, hogy nedves. Tehát ott látszik, hogy nedvesbe teszi nedves a földnek az a része, ami... És ma megnéztük a kukoricákat is. El lettek megve, hogy... Szerintem holnaptól nézni kell már, igen, hazászlózni akarunk. Igen. Most itt talán jól látszik, hogy ott jó nedves a...
ismét kezdünk besötétedni. Igen. Anyu tanulmányoz valamit nagyon. De Kicsit beszoptuk ma is megint. Hát tegnap este szerintem elkaptam egy nagyon nagy követ, és az egyik vetőtárcsának a szegecseit lenyírta, és leesett a csapágyház. Azt itt mentem már egy kört, azt akkor vettük észre, és fönnmaradt a tárcsa, a csapágy fönn a helyén, de a házat lenyírta, a ház meg elveszett kupakostól, mindenestől. Hát persze ilyen nem volt nálunk tartalékba, úgyhogy be kellett menni, levenni egy másik tárcsáról csapágyházat, és újra szegecselni, úgyhogy elment vele egy jó 2 óra, ha nem több. ja, kb. 2 óra biztos, hogy elment vele. Hát, amíg szóval tartottam a társaságot. Ja, de hát az másik társaság volt. Igen, ez másik társaság. Úgyhogy azért tartunk még csak itt, mert most már nagyjából kész lennénk. De hát ami késik, az nem múlik, úgyhogy pörgetjük, csináljuk, ott szóljon. Pár réteg, és vízmosásos Igen. rész. Pár Zizi. Rizi. Igen. Rizi. Rettenetes szokás. Hát, hogy nem hagyja befejezni. Elkezdett esni az eső. De hát délutánra mondtam, most azt akkor mi van? Most miért most esik? De csak itt esik. Tiszta az ég, csak fölöttünk van egy felhő. Itt egy ilyen pár négyzetkilométeren. És ott már túl a dombon már nem esik. Mindjárt főni. Mindjárt megnézzük, hogy mire számoljunk. Mert ez az eső, ez nullás semmi. Hát olyan poros a teteje, hogy na, azt mondja, hogy előrejelzés. Hol van itt a radar? Hallod, a Szenkrobban hol lehet a radart megnézni? A Szenkrobban sehol, az üzében lehet a radart nézni. A Hotetcelábán. De mint hogyha láttam volna itt is. Na, el is állt, úgyhogy megpróbáljuk. Kalibrálunk gyors egy TCM-et, mert most kezdem az egyeneset. Az este levettem az antennát, még föltettem a pármetezőre, még maradt egy kicsi darab még lepármetezni, még 2-kor kimentünk hajnalba, és éjjel, akkor beértünk a tegnap a vetésből, és akkor még azt lepármeteztem, és ilyenkor mikor leveszem, meg fölteszem, akkor újra kell kalibrálni, hogy jó legyen. Itt vagyunk az utolsó darabba, kerget már minket az eső. Úgy néz ki, már ott villámlik is. Ez az utolsó húzás. Talán megússzuk. Úgyhogy akkor ezzel a darabból befejeztük elméletileg a tavaszi vetést, és készen vagyunk, 200 hektár, több mint 200 el van vetve. Úgyhogy ezzel ezt a videót zárjuk, nagyon szépen köszönjük, hogy megnéztél minket, és várunk a következőbe. Sziasztok!